Sziasztok! Én Kira vagyok, a kezdő VTuber, és ez itt a Kira Time, ahol az ázsiai játékoké a főszerep. Na de ki ez a Kira? Mi ez a Kira Time? Mi a célom vele? Miért csinálom ezt az egészet? Ezekre és hasonló kérdésekre fogok ebben a videóban választ adni. No, hát hol is kezdjük el ezt a videót? Mondjuk az elején tudom. Szóval én Kira vagyok, Magyarországon élek, 2 különböző mérnöki diplomám van, és jelenleg főállásban dolgozom az IT szektorban. Számomra az egyik legkedvesebb dolog a világon a kiskutyám, őt Enzónak hívják, ő egy törpeuszkár, a színe az favn, azt magyarul úgy tudnám fordítani, hogy vöröses-barna talán. Itt egy illusztráció láthatjátok is, hogy milyen cuki. A videóim alatt őt nem hallhatjátok, mert az ő hangjait kivágom, de hogyha majd élőben leszek, és nem lesz vágás, akkor bizony fogjátok hallani, hogy a kis tappancsaival szalad itt a parkettán, olykor ugat, és hogyha azt hagyjátok, hogy én pedig az azt jelenti, hogy egy random időpillanatban beugrott az ölembe és megnyalta a szemgolyómat. Ez gyakran előfordul. Tehát nyilván kiderült már számotokra, hogy az egyik hobbim az az ázsiai dolgok és a gaming. Hogyha éppen nem gaminggel kapcsolok és ventilálok, akkor szeretem az animéket nézni, azokat falom, kevésbé olvasok mangákat vagy webtoonokat, kedvelem még a kádrámákat. Legutoljára talán, amit láttam, az a Bon Appetit felség volt. Nagyon jó volt nézni, ahogy milyen finomokat főznek, meg aranyos volt, teljesen kikapcsoló volt. Zenében eléggé mindenevő vagyok, nagyon szeretem a filmzenéket például, de az ázsiai vonalon pedig a K-popot. Mostani bandák közül, akire felkaptam a fejemet, az az All Day projekt, onnan pedig a Wicked, hogy Wicked, hát az a szám az, amit elég sokat pörög nálam. Egyébként pedig a kedvenc K-pop és anime slágereimet pedig összeszedtem egy csokorba, amit a Spotify-on találtok. Be is linkelem ide a videó descriptionjébe, hogyha valakit érdekel, vagy 2 videó között jobban akarja, hogy teljen az idő, akkor tudja hallgatni. Hogyha nem éppen a zenéhez vagy monitorhoz kötött tevékenység, azért ott is van a dolgok, amiket szeretek csinálni. Például szeretek motorozni, de sajnos most a több futóprojektem miatt meg kellett váljak a vasamtól. Egyébként egy Yamaha R6 Black Raven-en nyomtam eddig. Szerencsére szerető gazdát találtam neki, úgyhogy jó kezekben van, úgyhogy emiatt meg vagyok nyugodva. Szeretek még focizni, tehát hogyha a kollégáimmal esetleg van idő, akkor néhány hetente összejárunk. Ez egy régi gyerekkoromról, tínédzserkoromról megmaradt szokás. Hát inkább futszára gondoljatok, tehát ilyen kistermes foci, nem a nagy pályás, pedig az lenne a király igazából. Amit sajnos ritkán tudok űzni, pedig nagyon szeretem, az a fallabdázás, a squash. Az nagyon hiányzik egyébként, az tök jó dolog. Szeretem a természetet is, azon belül leginkább nem túrázással, hanem főleg horgászással hódolok a természet szeretetnek, ugyanis tökre jó kikapcsol az, hogy ülök ott a vízparton, és szerencsére ilyenkor van, hogy édesapám is elkísér, és akkor ilyenkor minőségi időt tudunk együtt tölteni. Na, szerintem elég egyelőre belőlem ennyi, majd úgyis ki fognak esni dolgok még így a videók meg az élőzések alatt, de szerintem már nagyjából kaphatatok egy kis képet arról, hogy ki is ül itt a kamera másik oldalán. Térjünk el egy kicsit a Kira Time-ra. Először is a névadásra, hogy miért pont Kira Time és miért pont Kira. Tehát a névválasztásnál is ez fontos volt, ugyanis szerettem volna egy olyan nevet találni, ami talán sokatokban ismerős érzést fog kelteni. Elég sok helyen használják a Kira nevet mangákban, animékben, a japán popkulturális termékekben, és talán sokan emlékeztek még a Death Note-ra, ott is a főszereplőt Kirának hívják,
ugye nem véletlenül, és itt jön a névválasztásnak az egyik fő aspektusa, hogy ugye még magyarul is ismerősen cseng a Kira, mondjuk az egy női név, de a Death Note-ban is fiú karaktere alakítja. És szerintem így a popkulturálisan egy unisex név, ugyanis a Kira több jelentéssel is bír. Tehát a Death Note-ot nézzük, ott is például az angol killer szóból eredeztetjük, ami rövidítve ugye Killa. Tehát killer, Killa. Most a japán nem tudja kimejteni azt, hogy la, ezért belőle ra, tehát Kira, tehát a gyilkos. És Kira Time összerakva pedig ugye hát nevezheti azt is, hogy itt az idő, amikor Kira játszik, vagy amikor van Kira ideje, amikor nézzük Kirát, vagy az az idő is, amikor Kira henteli a mobokat, bossokat, vagy a másik playereket éppen gyilkolásza. A másodlagos jelentése a Kirának pedig a csillogás, mint itt mögöttem is látjátok az ablakon, ugyanis japánul a csillagok azok Kira-királnak, tehát ez a csillogást jelent, és hát talán YouTube videósként nem rossz választás a csillag-csillogás név, hiszen próbálunk irányt mutatni, fényt a sötétségben, és próbálunk azok lenni, akit büszkén lehet követni. Oké, mutassuk azzal, hogy mégis mi az, hogy VTuber. A VTuber az mégis egy két szó rövidítéséből adódik össze, a virtual YouTuber, tehát a virtuális YouTuber. A VTuber így alakul ki. Ez főleg Ázsiában egy rettentő, eszméletlen, elképesztő divatos forma a YouTube-on. Ez főleg a fénykora a Covid alatt volt, de most is tündöklik, és egyre jobban elterjedt egész Ázsiában. Nagyon-nagyon sok tartalmat láthattok VTuberekkel. Tehát a VTuberkedésnek az az előnye a klasszikus videózással szemben, hogy itt bárkit megszemélyesíthetsz. Lehetsz ilyen humanoid karakter, mint én, lehetsz ork, egy tündér, egy nem tudom, bármi, de ugyanakkor lehetsz egy UFO, egy asztal, egy sárkány, egy slime, bármi, amit csak el tudsz képzelni. A youtubereket úgy tudom, hogy alapvetően kettő fő kategóriába tudjuk sorolni, az egyik a 2D-sek és a 3D-sek a másik. A 2D-seknél van például az ilyen PNG tuberek, meg hasonlók, ők főleg művészek. Tehát ha éppen nem kérnek fel valakit, hogy tehát őket úgy képzeld el, hogy JPEG képek vannak, amiket egy program segítségével bizonyos szögekből lerajzolnak. Ilyen kisebb mozgásokban képesek, tehát ők full művészbe tolják, elképesztő rajztudással, tényleg minden respektem nekik, akik így megrajzolják a karaktereket. Na ők néznek ki úgy, mint hogyha tényleg egy igazi anime karaktert néznél beszélni. Hátrányuk egy kicsit szerintem az, hogy nem tudják mozgatni semmiüket, külön-külön a kezeiket, lábaikat, meg ilyesmi. És ugye itt térek rá a 3D-sre. A 3D-seknél is nagyjából, hát így kicsit ketté tudom szedni a dolgok. Vannak ezek a super high-techek, amikor így fölvesz egy ilyen egyberuhát, és egy ilyen Unreal Engine-es metahuman-szerű elképesztő kinézetű karaktert kapsz. Kicsit olyan, mint a Ready Player One vagy az Alita, tehát hogy marha jól néz ki, tehát az eléggé csúcs, és van a másik 3D fajta, ami ilyen kicsit ilyen Unity Engine-es, ilyen kicsit Genshin-es, ilyen kicsit játékokból kivett, ami én is vagyok. Én azt tartom ennek előnyének, hogy nagyon könnyen cserélsz rajtuk ruhákat, hogyha éppen valamilyen event van, karácsony van, éppen be akarsz öltözni, míg a 2D-seknél ezt újra meg kell rajzolni, vagy élőszereplősen pedig hát cosplayezni kell. Ugyanakkor ezekkel a karakterekkel egészen nyugodtan lehet bármit csinálni, mint egy játékban, tehát buffencezhet, lőhet, repülhet, lebeghet, süthet, főzhet, csak ugye ott nem a rajztudás szükséges hozzá, hanem mondjuk a Unity vagy valamilyen egyéb 3D alkalmazás ismerete kell hozzá. Egyébként így a YouTuber karakterektől még annyit, hogy tehát, hogyha megvan ez a kis modelled, akkor azt valahogy animáltatod, a száját, a szemét, a kezét, lábát, és akkor ezeket próbáld összehangolni, megtanulni, és a többi. Hát ez is egy learning folyamat.
Tehát ennyit a VTubereknek a különböző formáiról, és hát, hogy mit csinálnak a VTuberek? Hát nagyon sok mindent, mindenfélét. Tehát vannak, akik énekelnek, vannak, akik rajzolnak, vannak, akik tutorial videókat csinálnak, és igen, vannak, akik játszanak, úgy, mint én. Nagyon sokan stúdiók mögé tömörülnek, mint a Hololive, ott is szerződéseket kötnek, és akkor ők patronálják ezeket hát ilyen céges szinten működnek, mint a K-pop bandák. Kanyarodjunk rá akkor a Kira Time-ra, magára a csatornára. Ezt szeretném, hogyha ez nem csak egy csatorna lenne, hanem ez egy nagyobb célnak egy eszköze. Ugyanis szeretném az különböző ázsiai popkultúrát kedvelő embereknek egy közösséget létrehozni, hogy egymással tudjanak bandázni, beszélgetni, barátságokat kötni, meg minden ilyesmit, amit itt szociálisan szokás csinálni, mint például a Discord csatorna, mert oda bejöttök, akkor egyelőre azt látjátok, hogy kong az ürességtől, tehát nem lakja senki, nincs benne élet, de gyertek, ti lehettek az alapítói ennek a közösségnek. A csatornában jó sok szoba található, tematikákra van osztva, stb. De erről majd beszélek később. Csatorna kapcsán pedig, amit én próbálok nektek nyújtani, az hát hol is kezdjem. Tehát azt vettem észre, hogy a Magyarországon jól működő nagy YouTube csatornák, akiket sok-sok-sokan követnek, és tök jól csinálják már sok-sok éve azt, amit csinálnak, én is követtem többüket, hogy annyi játékot és dolgot csinálnak egyszerre, hogy egyszerűen már nem marad idejük külön egy-egy ázsiai megjelenéssel, vagy leendő megjelenéssel, vagy már megjelent játékkal kicsit jobban foglalkozni és bemutatni, mert tényleg annyi címet kell nektek, nekem, meg mindenkinek megmutatni, hogy ez elképesztő. Úgyhogy egy kicsikét én keveseltem azokat a tartalmakat, ami kifejezetten hát ázsiai játékokkal foglalkoznak. És én itt nem szeretnék csak mondjuk japán, meg anime stílusú dolgokkal foglalkozni, hanem ott van rengeteg koreai, most nagyon bedurrant a kínai piac is, hogyha csak nézzük például a Wuchant, vagy a Wukongot, tehát, és még mondhatnám a többi címet is, tehát ők is nagyon pörögnek, de biztos van egyéb indonéz vagy más milyen játékfejlesztő csapat, akik szintén említésre méltó játékokat csinálnak. A csatornán egyébként nem kifejezetten csak és kizárólag ázsiai játékokat fogok bemutatni, hanem vannak olyan játékok is, amikkel nem foglalkoztak, viszont szerintem tök jó. Ott van például, amit már kiment a YouTube-ra, a Goblin Cleanup is. Ha jól emlékszem, a Team 17 kiadásában, de egy brazil kiadó, vagy egy brazil fejlesztői csapat csinálta, és annak is megvoltak a kicsit animés jegyei így a karaktereken. Vagy például a Mullet Magic. Az is tiszteleg a 80-as, 90-es évek animéi előtt, és ez egy tök jó játék lett. Azt majd lehet, hogy megmutatom nektek, hogy milyen. Beszélgessünk egy kicsit a konzisztenciáról, a videók gyakoriságáról. Hát ugye 2-3 hete indult a csatorna, ez egy elég erős learning curve nekem. Itt kijön az, hogy mit, mennyit és hogyan tudok megcsinálni, mi fér bele az időmbe. Ne felejtjétek, hogy én teljes állásba tolom, és esténként itthon állok neki játszani. Na most az a tapasztalás, hogy 2 ilyen nagyobb videó, tehát 2 ilyen 2,5, 2-3, mikor, hogy sikerül, fér bele nekem a hetembe. Hogyha totálisan ideális hetem van, mondjuk tehát ilyen laza volt a workflow, el van mosogatva, ki van vasalva, ki vannak mosva a ruhák, a kutya le van fárasztva kellőképpen, nem kell nagy bevásárolják, tudjátok, az ilyen élet dolgok, akkor talán összejöhet a 3 videó. És sajnos be tudunk csúszni olyan dolgokba is, mint most, hogy vagy 10 napig nem hallottatok felőlem, mert vannak igen olyan helyek, hogy on-site kell menjek, vagy egy konferenciára, vagy ide, vagy jobbra, vagy balra, és akkor még nem vagyok otthonom közelében, se számítógép közelében, és akkor nem nagyon tudok videókat csinálni. Sajnos. Nem sajnos, ez van. Valamiből nekem is meg kell oldani, hogy egyek, ugye? A tapasztalatai még erről a néhány hétről az, hogy
Hát, meg kell szokni. Nagyon furcsa az, hogy velem szemben van egy mikrofon, van egy kamera, kivilágítja a szememet 2 lámpa. Ebből kifolyólag nem beszélek, amikor beszélni kéne, beszélek, amikor nem kéne beszélni, összeakad a nyelvem, nem jutnak eszembe gondolatok, és a többi, és a többi. Jó hír viszont az, hogy azt mondják erre, hogy ez idővel elmúlik, úgyhogy kitartást mindenkinek. És itt ragadnám meg az alkalmat, hogy köszönetet mondjak annak a 41 feliratkozónak YouTube-on, akik mindezek ellenére megadták bizalmukat, és feliratkoztak a csatornára, és hiszik azt, hogy ebből valami nagyon jó fog kisülni. Hát én is így hiszem, és köszönöm szépen még egyszer. Fejleszteni valónak látom még egyébként az érzelmeim kifejezését, így a karakternek az alapérzelmei szerintem nagyon kevesek. Úgyhogy nekiálltam most én is vadul Unity-t tanulni, és mindenféle jobb érzelem kimutatásokat gyártani, úgyhogy remélem, hogy a közeljövőben elkészülök ezekkel, és akkor már ti is tudjátok élvezni ezeket. Formátumok. Hát eddig azt láthattátok, hogy javarészt itt a YouTube-on rakom fel a dolgokat, a megvágott videókat, meg tolom ide is, meg TikTokra, meg mindenhova néha a shortsokat, amikor van egy jó pillanat. Szeretnék nagyon valamikor streamelni is, tehát arra is tökéletesen össze van állva a setup. Valószínűleg hát le akarom tesztelni, mi fér bele. Ebben az utcában sajnos csak ilyen DOCSIS szabvány, majd ilyen kábeles internet van, nincsen optikám, a legmaxosabb van, hát hogyha nem 4K-ban akarok streamelni YouTube-on, hanem mondjuk megmaradunk a Full HD-nál, mint azt nagyon sokan csinálják, akkor lehet, hogy multistreamet tudok csinálni Twitch-en is, meg YouTube-on is, úgyhogy ez a terv, valamikor ezt ki akarom próbálni, és arra gondoltam, hogy így heti egyszer így próba kedvéért, egyszer-kétszer, amikor úgy kedvem van, vagy időm van, akkor nem felvétel lenne, hanem élőzés. Nagyon tájékoztató gondolatom is van így a végére. Ha kíváncsiak vagytok a különböző hivatalos linkekre, akkor azt így ne vadásszátok meg, kérdezgessetek embereket, mert valójában őszintén egyre még nem sokan ismernek, meg talán valami fals linkeket találtok, meg külföldi kirákat, meg kiratime-okat, meg mindenfélét. Úgyhogy ha fölmentek a kiratime.hu oldalra, akkor ott össze van szedve egyébként minden linkem, a YouTube, a Twitch, a Discord, a Spotify, a Ko-fi, meg minden, amit el tudtok képzelni. Jó, és akkor ott van egy menetrend rész is. A menetrend úgy működik nálam, hogy nagyon előre nem rakom ki, hogy mi van, mert szerintem az a legtisztességesebb, hogyha egyszer már fölvettem a videót, és nekiállok vágni, na akkor már kimerem tenni, mert tudom, hogy hamarosan van. És ilyenkor általában rászoktam 1 vagy 2 napot hagyni, hogy biztos, hogy meg legyen az a videó. Annyi szokott lenni a csalók, hogy általában este 8 órát jelölök meg, de nagyon sok esetben ez már jóval előbb fölmegy, ilyen délután 3-4 óra fele. Ez azért van, mert sose tudom, hogy most le fog halni a net, nem jó, mit tudom én, előről kell kezdeni, úgy, tehát inkább biztosan akarok menni, mint sem, hogy butaságokat mondjak nektek, meg is valótlant. Ja igen, a honlap kapcsán a jobb felső sarokban látok egy kis linket, hogy nem tölt be rendesen? Ez lehet az oka. Na most a hiba nem az én vagy a szerverem készülékében van, sem a tiédben, hanem ha elolvassátok ott, amit írtam, akkor van egy úgynevezett peering vita a Deutsche Telekom és a Cloudflare között. Annak a részletei ott vannak, hogyha Magyar Telekom felhasználók vagytok, aki a Deutsche Telekomnak ugye az egyik ága, akkor tapasztalhattok lassúságot az oldalon, de a többi szolgáltatót használó nézőt ez nem érinti egyáltalán. Jó, ezt majd a nagyok elintézik, én pedig szeretnék Cloudflare-t használni, ugyanis biztonságban akarom tudni a honlapot, a számlázórendszert, meg mindenféle dolgot, amik hozzá társulnak. Na most a honlapon a linkek mellett a kicsit geekebb, ilyen technikásabb nézőknek ott el tudják olvasni tehát a kicsit ilyen tech-geekebb nézőimnek üzenem, hogy a honlapon egyébként még elérhető a setupom is, amivel játszom, úgyhogy szépen el tudjátok olvasgatni, és akkor így talán tudtok, hát be tudjátok lőni azt, hogy általában, hogy
hogy full grafikán nekem mondjuk hogy ment a játék, és akkor az milyen hardware-en volt, hogy akkor nektek valószínűleg hasonlóan kellene menni, ez egy jó összehasonlítási alap. Oké, tehát linkek között még megtaláljátok a Discordot is, most akkor kicsikét beszéljünk a Discordról. A Discord egy community channel, és ott is, hogy a legmaxosabb biztonság legyen, be van kapcsolva az, hogy nektek a Discord accountotokat azt a telefonszámos hitelesítéssel kell, hogy legyen, tehát hogyha nagyon rosszaságot csinálnak emberek, akkor permabant tudjunk rá adni. Ez csak nagyon zárójelben, ugye vannak olyan emberek, akik nem feltétlenül legális dolgokat csinálnak ilyen eldugott helyeken, mint kis VTuber csatornák Discord szerverein. Na mindegy, maradjunk ennyibe. Aztán, hogyha becsatlakoztok a Discordra, ne jegyetek meg, hogy nincs ott semmi, te jó ég, hanem van egy üdvözlet, és az üdvözlet szoba alatt van egy szabályzat szoba. A szabályzat szobában pedig leírom, hogy miket várni kell azoktól, akik csatlakoznak a Discordra. Semmi extra nincs itt, csak hogy ne káromkodj, ne add meg a tiéd, anyukád, apukád bankkártya adatait, stb. Ilyen dolgok vannak. És hogyha rákattintotok a zöld pipa emojira, azzal fogadjátok el, és innen nyílik ki a szoba. Ottól fog nektek adni egy Kira Gang nevű rolt, és így látni fogjátok az összes szobát. Tehát így se látok mindent, az az igazság, mert van még az érdeklődések, vagy érdeklődéseim szoba, vagy channel, hogyha ott vannak mindenféle dolgok, hogy be lehet jelölni, hogy mit szerettek. FPS-eket, RTS-eket, RPG-ket, visual novelleket, tattara, egy csomóféle genre, és hogyha ott bejelöltök egyet, akkor nyílik nektek egy külön szoba, ahol specifikusan tudtok összegyűlni, beszélgetni, stb. Van még ezen kívül ilyen animés mangás szoba, ahol ki lehet beszélgetni hát igen, az animéket, mangákat. Ugyanilyen tematikus K-pop szoba is van, melyben helyet kapott egy ilyen karaoke szoba. Ha jól tudom, akkor a Discordon tudtok berakni zenét, vagy háttérzenét, és akkor esetleg közösen föl tudtok karaokezni egy jó K-pop dalt. Van még a szerveren ez a Muda szoba, ahol hát ez egy nagy nemzetközi játék, én bevallom őszintén nem ismerem, de nagyon megtetszett, mert talán még amikor élt a Gogo, meg ezek ott volt ilyesmi, és ilyen kártyákat kell gyűjteni, és azokkal lehet kereskedni, tehát egy ilyen kártyagyűjtögetős játék, és akkor tudtok waifut, vagy házbandót kérni, és akkor mindenféle ereik vannak, meg statjaik, és akkor van a kártyáknak értéke. Tehát ilyen ottani valutában, vagy nem tudom mi az ilyen. Még nem megyünk el a kriptoig, nem, tehát ezek minden jelképes pontok, tehát azt mondom, hogy pontértékeik vannak. Biztonságotok további növelése érdekében van hát ilyen gépi moderáció is, tehát eléggé figyeli azt, hogy milyen szavakat írtok le, több nyelven figyeli ezt, és hogyha valami olyat írtok, vagy flúdoltok, ami Ottónak nem nagyon tetszik, akkor valószínűleg egy kis timeoutot fogtok kapni. Bannalást nem fog csinálni Ottó, viszont vannak rendes moderátorok is, akik figyelik az összes szobát, hogy milyen tartalmak mennek ott, nincs valami oda nem illő. Valamint szeretném felhívni a figyelmet arra, hogyha valami nem működik, Ottó nem adott nektek megfelelő rolt, nem tudtok dolgokat csinálni, akkor lehet a moderátoroknak írni, illetve nekem is lehet írni. Nos, végül is szeretnék nektek beszélni a támogatásról. Tehát mivel kezdő csatorna vagyok, ezek a tipikus csírek, szupercsetek, feliratkozások, stb. Se a YouTube-on, se a Twitch-en, sehol nem működnek, mert még nem kötöttem szerződést egyik ilyen nagy céggel sem. Ahhoz vannak feltételek, kell lenni 1000 feliratkozónak, tattara, bizonyos feltöltött content mennyiségnek, nézési időnek, és még bla bla bla, egy csomó minden. Majd szép lassan. Viszont, ha szeretnétek támogatni, akkor azt legjobban úgy tehetitek meg, hogy megosszátok az ismerőseitekkel, hogy van ez a csatorna. Nézzétek, de király, jó játékok, ázsiai játékok, jól néz ki, nézzetek rá. Másik, hogy aktívak vagytok. Tehát, ha tetszik egy videó, nyomjatok rá a like-ra, ha van valami gondolatotok, osszátok meg, írjátok be kommentbe, iratkozzatok föl a csatornára, tehát ilyen dolgokat mind-mind figyel az algoritmus, mert hogyha ezek nem történnek meg, akkor azt mondja rá a YouTube robot, hogy ez egy szar, és
nem mutatja meg senkinek, még esetleg olyanok is lemaradnak róla, akiket érdekelnének a tartalmaim. Hogyha viszont szeretnél esetleg egy kávéra meghívni, akkor megteheted ezt a coffee.com/KiraTimeVT oldalon, ennek is a linkje kín van a honlapon, de benne is lesz a YouTube descriptionben minden linkem, ott is meg tudjátok nézni. Itt hát ezt találtam ki támogatási rendszernek, ez meg is fog maradni, itt tudtok egyszeri támogatást adni, ami egy ilyen a zöld alapon fehér kislány kávé ára körülbelül, tehát ez a 3 euró a legkisebb támogatás, amit egy egyszeribe tudtok adni, vagy egyéni összeget is, ha jól tudom, 99 millió euró. Igen, tehát jó sokat, de itt elérhető a feliratkozás is, 3 feliratkozási lehetőség közül tudtok választani. Membership fül alatt 3 feliratkozási lehetőségből tudtok választani. Az egyik a Kohai Cappuccino, az a Tier 1-esnek megfeleltethető, a Senpai Macchiato, ami a Tier 2-es feliratkozásnak feleltethető meg, és végül a legnagyobb, legdurvább a Sensei Espresso, az a Tier 3-as. A Coffee-n elérhető még ilyen célok is. Most például én kiírtam célba azt, hogy szeretném az audio rendszeremet lecserélni, tehát a mikrofon setupot, valami olyasmire, amit a nagyok használnak, és hogy sokkal tisztább, szebb és élvezhetőbb legyen a hang, amit ti hallotok. Természetesen nem feketén megy ez az egész, meg nem tiprendszer, meg nem támogatási rendszer, mint nyugaton, meg Amerikában, meg itt-ott. Ugye én egyéni vállalkozásban csinálom ezt az egészet. Ehhez föl van építve egy automatika, tehát hogyha itt támogattok engem, akkor mindenféle trükkös programozási tehetségemet bevetve kreálódik nektek egy rendes navos számla, amit a ott megadott e-maileteken fogtok megkapni. Felhívom a figyelmeteket arra, hogy én alagyi adómentes vagyok, tehát csak magánszemélynek tudok számlázni, így kérek minden jogi személyt, gazdasági társaságot, egyesületet, alapítványt, gazdasági tevékenységet folytató természetes személyt, őstermelőt és stb., hogy ne ilyen formában támogassatok, hogyha szerettétek, vegyétek fel velem a kapcsolatot a business@kiratime.hu oldalon. És már kapcsolat, tudtok még egyéb módon is velem kapcsolatba lépni a közösségi média felületeken felül, tudtok levelet írni a hello@kiratime.hu-ra. No, hát első körben ennyit szerettem volna nektek elmondani. Ha bármi kérésetek van, akkor a kiratime.hu oldalon látható elérhetőségeim bármelyikén vegyétek fel velem a kapcsolatot, és igyekszem minél hamarabb válaszolni nektek. Találkozunk legközelebb, sziasztok!